Csak Freddy. Szia, Bonnie! Nem láttad az éjjelőrt? Már megint nem viseli a jelmezét. Hát ismered! Ja, de meg fogjuk találni. Ez csak nehézkes azzal a Freddy maszkkal, amit visel. Hát, mit látod, itt nincsen, de miért nem nézed meg valahol máshol? Éjjelőr! Szűrtugom a picsát! Kurva! Várj, láttad az éjjelőrt? Az az éjjelőrtán! Nem, az csak Freddy. Nem, csak megint azt a fasságot csinálod a Freddy maszkkal. Tudod, az örszik az arcra ismerült el. A faszom! Ha ő Freddy, akkor miért villog azzal a telinőmet lámpával a pofámba? Hát, egyértelműen beszaradtad. Beszaladtam! Kitérem a szemed! Foxy, nyugodj le! Nem! Én vagyok az egyetlen ez az istenbetegben, aki átlátszik a fasságon! Balombaj, mondd meg nekik! Nem igazán érdekel, hogy Freddy-e. Csak meg akarom kaparintani az édes, lédús, kétes elemeit. Elegem van ebből! Mutasd meg nekik, hogy te vagy az éjjelőr! Az csak egy kellék. Tudod mit? Hol van Freddy? Nem lehet két Freddy, ugye? Freddy! Na! Most már két Freddy van a szobában! Zsír. Bonnie, úristen, pofán baszlak! Várjál, mi folyik itt? Az éjjelőrt keressük. Az éjjelőr! Szerintem az Freddy. Uram, atyám, te vagy Freddy! Horace! Hosszú mennél, elégtem. Nem értem, mi olyan bonyolult ebben. Bonnie, figyelj! Várjál, mennyi az idő? Helen Girl, mennyi az idő? Kávé 59. Hát 59! Ő az éjjelőr! Az éjjelőr? Az éjjelőr! Elemek. Nem, én Freddy vagyok, ugye srácok? Ó, Istenem!